Az emberiség innovációorientált, és ez már olyannyira az életünk része, hogy szinte már élni nem tudnánk nélküle. Az új biológiai felfedezések, az elektronikai vívmányok, a kapcsolatfenntartó erő és az ezeket működtető szoftverek olyannyira fejlődnek, hogy lehet, hogy jövőre már robotokkal szexel. Az ember fejlődéséhez hozzátartozik a lustaság is, így azt szeretnénk, hogy akár a legkisebb folyamatot is automatizált hardverek, illetve robotok hajtsák végig. És ezt olyannyira szeretnénk, hogy már intelligensebb robotokat szeretnénk fejleszteni, mint mi magunk vagyunk. Miért te robot vagy? Nem így értettem. Úgy értem, ezzel egy okosabb fajt hozunk létre, aki akár át is veheti felettünk a hatalmat. És mi lesz az utolsó megoldás? Annyit segítek, hogy nem Arnold Schwarzenegger. Atombombát rájuk! És ezzel mindenkivel végeznek, és volt jövő, nincs jövő, vagy legalábbis ami maradt belőle. És képzeljétek el, hogy ilyen gyönyörű szép, radioaktív, mutáns Tarzan homunculus úri emberek képződnek a világra, akik savat köpnek a szemükből és kerozint szarnak. A Fallout egy ehhez hasonló szituációt szimulizál le nekünk. Túlélőként az egyetlen barátod egy kutya, amit bárkinek neki küldhetsz harcolni, mert szinte halhatatlan. Szinte előttem, hogy melyik filmből lopták az ötletet. Na de kezdjük el, mert soha nem lesz vége. Hallod, menj már innen. Milyen jó képű vagyok. Iszonyatosan szép vagyok. Szívem minden rendben, már 3 órája bámulod azt a tükröt. Mit mondasz? Jézusom, itt a gyerekem. Hát ki az apu szeme fénye? Ölj meg! Ölj meg! Hát nem meg kell zabálni. Hova tettem a kézigránátom? Bazd meg, ez már beteges. Ki hagyta bekapcsolni a szexrobotot? Bazd meg, ez főzött kávé. Drágám, mutatok egy trükköt. Tudtad, hogy képesek úgy inni a kávéból, hogy nem veszem a számhoz a kávét? Drágám, a lapok azt írják, hogy Putyin nyerte a háborút. Nem is volt háború. Na bazd meg, megint eljöttek értem. Remélem nem látták meg, hogy itt vagyok. Drágám, biztos, hogy csak kólán meg fogyin kéne élni? Ott van egy doboz, te is, ha be akarsz fos. Na bazd meg, rám találtak. Jó napot kívánok, beszéltünk egy kicsit. Kurva anyád. Igazság szerint nem is igazán kurva, de... Térjünk rá a részletekre. Van egy kísérleti sóbányánk, ahol macskaúgyba állítunk elő szobabicikliket. Érdekli önt? Mekkora fasság ez? Bazd meg, mit válaszoljak? Nagyon nem akarok elmenni arra a szaros helyre. Mit válassza? Buzi vagyok. Ho! Talán ezt is meg tudjuk oldani. Vannak melegszállító buszaink, amik a sóbányához szállítják önt. Bazd meg, ez a csávó a BKV-tól van. Tudjon, nekem is vannak ferdehajlamaim, tudja, miről beszélek. Amikor szívesen vakargatom meg a tökeimet a kollégáimmal. Maga is szerette közülük tartozni? Akkor gyorsan döntsön, mert viszket már megint. Hatalmas golyókról beszélek itt. Ezek a válaszok sem pont azok, amit szeretnék mondani, de legalább van egy kibúvó. Bal kézzel szoktam. Az pont jó, pont a balkezeseket szeretem. Jó, már hova írhatom a nevemet? Akkor viszont látás, és majd találkozunk. Szervusz! Nincs az az Isten, hogy kitegyem a házamat a lábamból. Mi van? Csak az én fétisem, hogy újságpapírral törlök segget? Megint bemegyek a kisbabámhoz. Ügyili-bügyili. Jézus, hogy kerültél ide? Miért nem engedsz ki? Szólalj már meg! Jézusom, a redőnyt se tudom lehúzni. Itt ragadtam! Ne! Na végre kiengedett. Hé, mi megy a hírekben? És ezért Putyin úgy döntött, hogy a hitetlen magyar kutyák atombombát érdemelnek, mert mind lop, csal, hazudik, és azt hazudják, hogy a KFC az jobb, mint egy Burger King. Hamarosan fellövik Moszkvából a rakétát, amit egy kis távirányítóval fognak irányítani. Putyin másoddisztje, a Parkinson-kóros Michael J. Fox fogja irányítani a rakétát. Magyarország pillanatokon belül meg fog semmisülni és... Huha, a rakétát nem bírja Fox kezelni. Egyenesen az Egyesült Államok felé irányítja. Rohama van! Gyorsul a rakéta! Nincs mit... Úristen, drágám, meneküljünk! Jézusom! Várj, most hova futunk? A sóbányába! Azt hiszem, én visszafordulok. Az meg, megmondtam, hogy kapcsolt ki a vakut. Péniszméret szerinti sorrendbe szépen egyesével jöjjenek. Tessék, itt a túlélő csomagja. Mi van ebben? 2 hétre elegendő kakaós tej. Az inkubátorja előkészült. Kérem, fáradjon a C7-es cellához. Jé, pont ilyen van a halóba is. Szóval ebben van a buzi. Eresztheted rá a gázt. Olyan párás a levegő, kéne egy kis cerezit. Engedjék el, gyerekem, miatta van a családi pótlékom, ereszdeltek is faszopó köcsög. Végre kijutottam. Bocsáss meg, de szakítanunk kell. Nem szeretem a Mirelitet. Jézus, milyen ez a hely?
Tiszta Half-Life, bazd. Ez az, meg tudok verni egy bogar. Már csak 150 millió és kész a radioaktív páncélzat. Jé, egy fegyver. Bogarak ellen tökéletes. Doboz cigi jó megvan. Jaj, ez az okos karkötő, amit reklámoznak a tévében. Most már tuti úgy nézek ki, mint egy elbaszott Star Trek karakter. Mire való ez a piros gomb? Bazd meg, nem kellett volna ezt megnyomni. Nem vagyok valami vallásos, de Istenem, add, hogy túléljem. Ígérem, megnézem a Legenda vagyok című filmet. Nem biztos, hogy ezt komolyan gondoltam. Istenem, add, hogy találjak valami élőt. Hát nem igazán erre gondoltam. Ez mi a faszról beszél? Kíváncsi vagyok, mit mondhatok majd neki. Ezek meg mi a faszok? Mit válasszak? Mit fog mondani, ha az egyiket választom? Jézus, ez mi a fasz? Jé, az atombomba jobban kitakarított, mint az asszony, mikor fasz kapott. És a tükörbezzeg túlélte. Ez meg hová megy? Hihetetlen. Először kávét csinál, most meg kínai kaja különlegességet. Sült bogár. És tényleg úgy nézek ki, mint egy elbaszott Star Trek karakter. A régi postaládám. Már megint szemét van benne, hát hogy hihetetlen. Bezzeg a szomszédaim házai semmit nem változtak. Hallod, tudtad, hogy egy zöld szag állt a fejed? A föld nem radioaktív, de ez a kurva víz igen. Bazd meg, még a sugó is túlélt az atomtámadást. Dög lett volna be. Szia, Leszi! Leszünk barátok? Följebb ment az erekció. Belenyúlhatok a füledbe? WoW szerverek vajon működnek még? A lebegő polcok átvették a hatalmat? Ez a város olyan, mint hogyha egy western filmben lenné. Vajon erre mi van? Mi ez a Far Cry szökevény? Ez az, kifutottam az időből. És ez miért is jó? Rizikó katonák. Ezek is tuti Hillary-re szavaztak. De jó festés ez. Majd eladom Steam. Szia, megmasszírozhatom a hátat. A tájmasszás biztos jobban kedveli. Itt egy csapat ember, aki nem akar megölni. Neked is szagál ki a fejedből. Hű, ezt sosem gondoltam volna. Azt hittem, csak én látom. Már kezdtem megzakkanni. Amúgy te körkapitány vagy? Imádom a Star Trek-et. Már megint annyira jó válaszok vannak. Na jó, az egyik talán egész jó lehet. Körkapitány személyesen. Wow, azt a roha. Nem hiszem el. Ha melletted állunk. Istenem, ezek Imádtam az mekkora összes barmok. részt. Ennek meg mi baja van? Hallom őket, látom őket. Nincs az ellen valami gyógyszerem? Sajnos nincs nálam cián, ne haragudj. Már megint javául beszél itt nekem. Jé, egy titán forruha. Jé, egy normális fegyver, amiben még töltény is van. Ha ebbe a páncélbe leugrok, az fájni fog. Nope. Mi volt ez? Jézusom! Itt egy hatalmas mutáns ógregyék. Gyerünk, Leszi, harapd meg! Na bazd meg! A sok ütéstől láva lettem. Leszi megölte! Megmenekültünk! Okos kutya! Mivel te vagy körkapitány, ezért nem engedhetjük meg, hogy az ellenfelek rájöjjenek. Visszaélnének vele. Orákulumunk azt mondta, hogy rejtsük el az arcodat. Látom magam előtt az igazi arcot. Kurva ronda vagy. Az orákulum döntött, indulnunk kell. Az ajtó zárva, teleportálnunk kell. Jól van, induljunk, srácok. Bazd meg, ezt a kocsit hogy kell kikerülni? Nem, bírom egyszerűen. Nem bírom. Basszus. Na jó, ezt túl nehéz, én feladom. Bazd meg, ez kilagautó. Hogy a faszba kerültél ide? Most már levettem ezt az inkubátort. Igen, de még valamit tudnod kell. Történeted itt ér véget. Ó, hogy bazd meg. Remélem tetszett ez a videó is. Hogyha igen, nyomd meg azt a like gombot és iratkozódjál fel hozzánk. Köszi!